Hogyha visszatekintek az időben, akkor igazából sajnos nem mondhatom el azt, hogy ezt az autót már az első pillanattól fogva kedveltem volna. Ennek az oka az, hogy számos, nem bár negatív meglepetést tartogatott számomra, amelyek nem estek jól. Ezek közül a legjelentősebb a check engine kigyúlása volt, amely 8 javítás és több év elteltével most is beragyogná a műszerfalat, hogyha nem ragasztottam volna le. A többi problémát szerencsére sikerült orvosolni, mind azokat, amelyek a vásárlás után rövidesen jelentkeztek, mind azokat, amelyek a használat során, és ahogy az autó egyre jobb lett, és ahogy egyre több közös, szép élményünk született, úgy változott az autóhoz való viszonyulásom is, tehát ezt az autót nagyon megkedveltem, de még egyszer az ismerkedésünk, az első közös időszakunk az egyáltalán nem volt felhőtlen. Viszont most tolassunk vissza az időben, és nézzük meg azt, hogy hogyan nézett ki ez az autó akkor, amikor vásároltam. Ez az első pillanat, ekkor már nálam volt az autó kulcsa, és maga az autó is. Emlékszem még, hogy ez az úgynevezett bicskakulcs típusú megoldás, ez igencsak tetszett, és igazából a mai napig tetszik. A Volkswagen logó az a használat során egy kicsit lekapott, de kicseréltem, és igazából most is teljesen szépen néz ki a kulcs. Viszont nézzük is körbe az autót, nézzük meg, hogy milyen volt tényleg konkrétan akkor, amikor megvásároltam. Fontos kiemelni azt, hogy ezek tényleg az első pillanatokban készült fotók, az autó nincsen lemosva, nincsen kitakarítva, úgy szerepel a képeken, ahogy átvettem. A fotókon alapvetően az látszik, hogy az autó az nem volt rossz, de korán sem volt minden szempontból tökéletes, ami a külsejét illeti. Tehát például a motorháztetőn volt néhány kőfelverődés, az ablaktörlő karok egy kicsit furcsán álltak, és a műanyag elemek közül is néhány el volt törve, vagy le volt mattulva. Például a bal hátsó ajtó műanyag díszítő csíkja, az a napsütéstől igazából eléggé ki volt fehéredve, hogy néhány más műanyag elem is. Ami még szintén látszik a fotókon, az az, hogy a lámpabúrák egy kicsit már szintén a napsütés miatt be voltak mattulva, ezt később orvosoltam, tehát most már fóliát kapott, és most már nagyon-nagyon szép állapotú, de a vásárlás pillanatakor ez még nem így volt. Ami szintén látszik a régi képeken, az az, hogy az abroncsok el voltak színeződve, ez utalt arra, hogy egészen régi gumik voltak rajta, elől és hátul nem is voltak teljesen egyméretűek, igazából kicseréltem majd, hogy nem rögtön őket, és még látszik egy tipikus Passat B 5.5-ös Passat jelenség, az az, hogy elől a küszöböknél az emelőpont kis takaró műanyagja az hiányzik. Ezt is pótoltam később, de nyilván hiányzott ennek is, valamint az oldalindex az furcsa módon be volt törve, és állt benne a víz, nem is működött már igazából, nyilván ezt is később kicseréltem. Valamint, ami még szintén látszik a fotókon, az az, hogy a felnik, habár szerencsére eredeti gyári Passathoz készült felnik, egészen rájuk volt égve a fékpor, és nem voltak olyan szép látványúak. Valamint a felnékupakok is már meg voltak kopva. Hogyha folytatjuk az autó körbenézését, akkor még azt tűnik fel, hogy a hátsó lökhárító az iszonyatosan össze volt karcolva,
a csomagtér pereménél, tehát ahol pont hozzáért ez az, amikor valamit bepakoltak a csomagtartóba, ez tényleg irgalmatlanul karcos volt. És még egy apróság szintén látszik, az az, hogy az antenna burkolat az részben hiányzott. Hát a gumis műanyag rész az idővasfoga megette, és elporlant. Alapvetően rozsdásodási gondokkal egyáltalán nem küzdött. Ez később sem vált jellemzővé, tehát később sem volt sok gondom a rozsdával, de a vásárlás pillanatakor teljesen rozsdamentes autó volt. Üljünk is be, nézzük meg, hogy milyen volt a belső tér. Ahogy kinyitottam a vezető oldali ajtót, készítettem is egy képet. Az látszik, hogy az ülések azok egyáltalán nem voltak kinyúlva, elszakadva, nem voltak különösen mocskosak. Az ajtókárpitok azok egy kicsit lógtak, az tipikus korabeli Volkswagen betegség, néhány soft touch elem volt megkopva, néhány még a mai napig egy kicsit kopott, de nem volt az a fajta teljes lekopottság és az a fajta kissé gusztustalan látvány, amit az agyon használt B5.5-ös Passatok szoktak nyújtani. Egy egészen szép belső tere volt az autónak, és még a gumiszőnyegek is gyáriak voltak egyébként, ami kifejezetten szimpatikus volt. Hogyha megnézzük a belső tér gombjait, akkor szintén azt láthatjuk, hogy nincsenek csúnyán lekopva, egyedül a váltószoknya engedett el, és annak a felső része nem volt normálisan hozzáilleszve a váltó gombhoz, de később nyilván ezt is és a többi említett szépséghibát is orvosoltam. A kormány az nem volt csúnyán lekopva, és igazából azon túl, hogy lekérdeztem az autó futás teljesítményét, tényleg az látszott, hogy ez a 175 000 kilométer, ez reális, és tényleg az autó különösebb tisztítás és mosás nélkül már mutatta azt a képet, hogy összességében nincsen rossz állapotban. Nem tökéletes, de nincsen rossz állapotban. Nézzük is meg a motort. Ez az első képem a nyitott motorháztetővel. Szokásos dolgokat láthatunk ki, itt a motor egy kicsit poros, egy kicsit mocskos, de nincsen olajfolyás, nincsen letörve semmi, nem hiányzik semmi. Egy furcsaság volt csak, a tulaj a vásárlás után szólt, hogy egyébként a nívópálca az nem is a saját nívópálcája, az valamelyik másik autójából rakta bele, mert ennek a nívópálcája eltörött, és vigyázzak, mert a hosszúsága az nem stimmel, ez egy sokkal rövidebb pálca, és figyeljek rá. Na mindegy, én igazából vettem egy új B5.5-ös Passatos 1.6-os motorhoz való nívópálcát, de ez egy furcsa részlet volt, erre emlékszem mai napig, hogy nem értettem, hogy miért kellett egy rövidebb nívópálcát beleraknia egy teljesen másik autóból, de mindegy. És akkor itt látható az 1.6-os felirat. Nagyon jól néz ki egyébként, egy kicsit mindig bánom, amikor meglátom, hogy nem 2 literes. Volt 2 literes szívó motoros B5.5-ös Passat is. Azt szerettem volna nagyon, de azok igencsak ritkák voltak, így beírtam az 1.6-tal. Volt 1.8 turbo is, az 1.8T nevű motor. Turbomotort nem mertem vásárolni, az volt a fejemben, hogy legyen minél egyszerűbb, hogy karbantartásra ne kelljen sokat költsek. Így tehát az egyszerű verziók közül igyekeztem választani, és maradt az 1.6 szimpla benzin 102 lóerővel.
Ez az első esti tesztkör után készült. Itt most már tele van tankolva, meg is álltam. Emlékszem még, hogy tetszett ez a pirosas, kékes háttérvilágítás, műszerfa háttérvilágítás, illetve a középkonzolnak a háttérvilágítása. Az eddigi, mármint hogy a B5.5-ös Passat előtti autóim, azok mind zöldes háttérvilágítást kaptak, így még ma is emlékszem, hogy ez a pirosas, kékes megvilágítás, ez nekem akkor nagy újdonság volt. Mint ahogy nagy újdonság volt az automata légkondi is, ha bár ez csak egy zónás, de legalább automata. Nekem addig mindig a manuális klímás autóim voltak, tehát nem lehetett beállítani azt, hogy legyen X fok, és akkor az autó magától tartotta, hanem kézzel kellett egy ilyen tekerő gombot tekergetni, és úgy keverni a levegőt, esetenként az út során azt változtatni. És még egy apróság, ami különösen tetszett, az az, hogy az ajtók kinyitásakor van egy ilyen kis világítás, tehát hogy az ember, hogyha száll ki, vagy száll be, akkor látja azt, hogy mi van az autó körül. Ez emlékszem, hogy olyannyira tetszett, hogy még ismerősöknek is elküldtem, és mondtam, hogy ez mennyire vagány kis apróság már. Mint egy vagány kis apróság az is, hogy amikor az ember leparkol és leállítja a motorot, majd kiveszi a kulcsot, akkor a beltéri világítás az néhány másodpercre felkapcsol, és az idő alatt pont össze lehet szedni az autóban lévő dolgokat, anélkül, hogy bármilyen gombot is meg kell nyomjunk. Szintén egy apró figyelmesség, nagyon jó az autót használni emiatt, tehát ilyen apróságok miatt nagyon magától értetődő és könnyed az autóval való együttélés. Ez volt tehát a kezdetek, így nézett ki az autó akkor, amikor vásároltam, ilyen állapotban volt, így nézett ki. Ezek tényleg a legelső fotóim, még egyszer az autó a legtöbben nem volt lemosva, hiszen tényleg akkor vettem át. Ezen az utolsó képen már le van, tehát itt már lemostam, illetve itt már az új abroncsok vannak rajta, az új téli abroncsok vannak rajta, de minden más változatlan, pont az, amikor az autót megkaptam. Azt viszont még mindenképpen szeretném kiemelni, hogy a nem várt negatív meglepetések azok nem a külsejére vonatkoztak, és nem azokra a karcokra és kisebb vagy nagyobb külső hibákra, amelyeket itt most elmondtam, hiszen mindez a vásárlás előtti átnézésen már láttam, ezekben nem volt semmi meglepő. A negatív meglepetések a check engine-hez kötődnek, illetve a check engine eltüntetését célzó javítások során feltárt mindenféle kisebb, illetve jelentősebb hibára. És mivel végül is a check engine-t nem sikerült megoldani, ezért egészen sok hónapon át volt bennem egy ilyen keserű szájíz. Nagyon nem szerettem volna azt, hogy olyan autóm legyen, amelyikben bármilyen hibajelző lámpa is égjen, de aztán az idők során elfogadtam azt, hogy sajnos ebben égni fog. Szóval tehát ezek voltak a kezdetek, ez volt a története annak, hogy milyen volt a Passat akkor, amikor hozzám került. Sziasztok!